Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, amiben az 5. részről fogunk beszélni, illetve azt kielemezni. Ez a Szolgálat és Cselszövés címet viseli, ami szerintem tökéletesen megfelelt ennek az epizódnak, ugyanis egy igazi kontraszt láthatunk az adás, illetve a lopás, ha mondhatjuk így, ugye Júdás személyében ez majd megjelenik az epizódban. És akkor most erről fogunk beszélni, hogyha érdekel titeket, tartsatok velem! A véleményem az epizódról természetesen tetszett, mint az összes többi. Nem volt benne olyan nagyon nagy történés, viszont voltak mozdanatok benne, amiket nagyon ki tudnék emelni. Valójában ilyen mindegyik epizódban van. Főként kiemelnék, hogy történelmileg kicsit a mélyírásnak, mert láthatjuk a Tórához való viszonyulását a farizeusoknak és a szadduceusoknak, ahogy ők látták a dolgokat, ahogy vitatkoztak, hogy a szadduceusok miért nem hisznek a feltámadásban, és a farizeusok miért hisznek a feltámadásban. Jó volt látni a érvelésüket, valamint Jusszif és Smuel találkoznak, és Jusszif is egy magasabb pozícióba szeretne lépni, és Smuel tanítja, elmagyarázza neki, hogy melyik felekezet mit val, ki kicsoda. Jusszif is tud már valamit ezekről a felekezetekről, de azért nem olyan részletesen, és ezt elmagyarázza neki Smuel, meg köztük folyó párbeszéd tetszik. A beszélgetés által kicsit közelebb juthatunk a történelmükhöz, a hátterükhöz, és ahhoz, hogy melyik felekezet mit val. Ilyen felekezetek voltak például a hellenizált Heródesek, akik több kompromisszum felé akarják taszítani a zsidókat, és Smuel ezt mutatja be Jusszifnak. Aztán ugye van Hillél és Samály, két iskola, tehát Hillélnek is volt egy iskolája, és Samálynak is, és nekik farizeusai is voltak. Hillél volt az, és az ő farizeusai, akik hajlamosak a törvény engedékenyebb értelmezéseit előnyben részesíteni, Samály farizeusai voltak azok, akik inkább a szó szerinti és szigorúbb értelmezéseket részesítik előnyben, és Smuel ezzel kapcsolatban is mond egy példát Jusszifnak. Ezután láthatjuk, ahogy a Sanhedrin összegyűlik, és van egy új karakterünk, illetve az egyik vezető Gedara elmagyarázza nekik, hogy Róma hozzáállása a zsidókhoz megváltozott, és Pilátus közelmúltbeli kegyetlen cselekedetei túl messzire mentek, és Tibériász császár nem boldog. Még azt is mondja, hogy Pilátusnak meg kell őrizni a békét, hogy a császár kegyeiben maradhasson. Ezáltal a Sanhedrin kihasználhatja a nehéz helyzetet, és arra kényszeríteti Pilátus, hogy azt tegye, amit akar. Aztán láthatjuk, hogy Jusszifnek ez nem tetszik, eléggé ellenzi ezt a cinizmust, majd Smuel azért megállítja, hogy legújabb tagként azért nincs még úgy befolyása Jusszifnak. Itt hozzátenném egyébként, hogy a farizeusokkal történő jelenetek nekem is kicsit amúgy elhúzottnak tűntek már, tehát értem, hogy be akarják mutatni, hogy Jézus kivégzéshez vagy törbecsalásához hogy is jutottak el, csak nekem már egy kicsit elhúzott volt meg, hogy nagyon sok új farizeus mutatnak be, aztán már nem tudom követni mindig, hogy ki kicsoda. Ebből csak ennyi kritikát tudnék megfogalmazni, de nincs vele gond. De hogy visszamenjünk az epizód elejére, úgy kezdődik, hogy jön egy úgynevezett futár, aki Johannától, aki majd szerintem Jézus egyik női követője lesz, így említi a Biblia is, hoz a tanítványoknak értékeket, különböző értékes ajándékokat, és itt is már megláthatjuk Júdásnak a pénzhez való viszonyulását, ugyanis rögtön az jött fel benne, hogy ezt akkor eladhatnánk, és csomó pénzre tehetnénk szert. Ez egy nagy lelkű ajándék volt Johannától, aminek a kontrasztját majd az epizód végén láthatjuk. Aztán a tanítványok, illetve Jézus Betánia felé haladnak, ebben a részben fogjuk megismerni, illetve már nem megismerni, mert már megismerhettük, de a Márta történetei, Lázár történetének az eleje ebben az epizódban vezetődik fel, és itt ismerhetjük meg őket jobban. Tehát Betánia felé haladnak, viszont ahogy haladnak előre, a rómaiak megállítják őket, és ahogy Máté is mondja, a római törvénybe szerepelt az, hogy arra, hogy a rómaiak cuccait cipeljék, azt arra kényszeríthették a zsidókat, és ezt a Jézus tanítványai úgy élték meg, hogy nagyon megalázó, mert hát az is, és Júdásnak már ez se tetszik, tehát itt már megismerhetjük Júdásnak a negatív oldalát, illetve nem is a negatív oldalát, de az,
ő tényleg nem értette még pontosan, hogy miről szól ez az egész szolgálat, és nem erre várt, hanem ilyen harcos messiásra, aki legyőzi a rómaiakat, és tulajdonképpen itt meg vannak alázva a rómaiak által. Viszont ezt először én sem értettem, hogy most ennek mi is a jelentősége, mert általában a Chosenben minden apró kis mozzanatnak van jelentősége, és ennek is kellett, hogy legyen valami. Aztán említik itt azt hiszem Taddeus említi talán Máténak ezt a példázatot, amit Jézus mond, és aki téged egy mérföldútra kényszerít, menj el vele 2-re. Tehát itt ennek a példázatnak a beteljesedését láthatjuk, hogy benne van az is, hogy szeressük ellenségeinket, és itt ugyan megadták magukat, nekik egy alázatot mutattak. Tehát valójában ennek a jelenetnek ez volt a lényege, és tetszett, még ezt kihagytam előtte, mikor még elindulnak, beszélgetnek a tanítványok, ülnek, készülnek az útra, és azt beszélik, hogy hol szállhatnának meg, aztán Júdás mondja, hogy valami fogadóba bemehetnének álnéven, és erre mondja János, hogy 10 parancsolat, 8. parancsolatában benne van, hogy ne hazudjunk, és akkor erre mondja Máté, hogy az a 9. És akkor ez tök vicces, hogy Máté is mennyire képbe van az írással, a szentírással, a Tórával és a 10 parancsolattal. Ez így nagyon tetszik, nagyon jó, hogy ezt így beletették. És ezután, ugye, miután cipelték a rómaiak cuccát, már ténylegesen elmennek Betániába onnantól, és megérkeznek oda, ahol Mária nagy szeretettel várja őket, ugye Mártának a testvére, és befogadják őket, még Lázár poénkodik is, és eljátsza, mint aki nagyon nem örül annak, hogy ők megérkeztek, de nyilván csak viccelt, és akkor megölelték egymást Jézussal, és mondta, hogy nagyon örül, hogy láthatja, nagyon örül, hogy itt vannak. És ez a jelenet viszont megint nagyon tetszett, hogy utána ott leülnek, és benne van a Bibliában is, hogy Mária és Márta között mi volt a különbség, hogy Márta ugye felszolgált Jézusnak, Mária pedig hallgatta Jézusnak a beszédeit, és nem segített be Mártának. Ez Mártának nagyon rosszul esett, és úgy élte meg, hogy mi az, hogy ő nem segít, hát ezt illene, és ebben is láthatunk egy példázatot, tehát a Mária és Márta története itt jelenik meg, ami a Lukács evangéliumának a 10. fejezetében szerepel, a 38-tól a 42. verszakig, és nekem tetszett az a jelenet például, hogy Jézusnak eszébe jut egy példázat, és ezt mondja a többieknek. Ez a példázat egyébként a Máté 20-ba szerepel, ami a szőlőmunkásokról szól, és a bérezésről, hogy aki a legkevesebbet dolgozott, az is ugyanannyi bért kapott a gazdájától. Itt is Júdás például, hogy az, aki a legkevesebbet dolgozott, az is ugyanannyit kap, tehát itt a pénz nagyon orientál Júdásnál, és ezt szerintem nagyon jól bemutatják. És mivel itt a munkáról van szó, közben láthatjuk Mártát, ahogyan készíti az ételeket, ahogyan díszíti azokat, előkészít mindent, és ez nagyon jó jelenet volt, tényleg annyira jó az egész dizájnja, nagyon jó megcsinálták tényleg a dekorációkat, az egésznek a küllemét, és az ételek is nagyon jól néztek ki. Ennek a párhuzamai nagyon szépen fel volt hozva, és láthatjuk utána, hogy Márta szóvá is teszi ezt Máriánál, hogy ő miért nem segített, hogy gyorsabban végeztem volna, hogyha Mária is besegít. És itt nagyon jó, ahogy Jézus leülteti őt mellé, és elmagyarázza, hogy Mária miért is választotta a jobb részt. És hogy ezek a dolgok, az étel, az emberi kívánságok mind elmúlnak, de az ő beszéde megmarad mindörökké. Úgyhogy itt nagyon szépen láthattuk szerintem ennek az igének a beteljesedését, a megvalósulását, magának a történetnek is a látványát, hogy vajon ez hogy nézhetett ki, hogy a Mária hallgatta Jézus, Márta meg felszolgált. Márta nem szerette kevésbé Jézus, csak ő így akarta kimutatni felé a szeretetét, de közben megfeledkezett arról, hogy hallgatni kellene Jézus, de ugyanakkor jót is tenni vele, hogy felszolgál neki, viszont ezek tényleg mulandó dolgok, és Jézus beszéde pedig örökké megmarad, tehát Mária úgymond a jobb részt választotta. És ezután nem sokkal megláthatjuk Jézus anyját, Máriát is, aki hallgatja, hogy szól a zene, és hogy milyen jó a
parti, úgymond, és ekkor ez egy fantasztikus rész volt, nagyon vagány volt, ahogy ezt így beletették, hogy zenélnek, énekelnek, táncolnak, esznek, isznak, és mennyire jó a hangulat, tehát szerintem ez a forgatásokon is egy nagy élmény volt a színészek számára. És amit itt kiszúrnék, hogy Lázárnál láthatjuk, hogy kezdi rosszul érezni magát. Jézusnál pedig látni, hogy ezt érzi is, ahogy ránéz, tudja, hogy mi lesz az ő jövője. Érdekes mód nem megy oda hozzá, és erről beszélgettünk is a kis magyar Chosen csapatommal, hogy ez vajon miért lehetett. Szerintem azért, mert Jézus pont így akarta még inkább megmutatni, hogy ő milyen csodatevő. Lázárnak a feltámasztása szerintem majd a 6. vagy a 7. részben lesz, ezt még nem tudjuk, de ez volt már a végső csodák között, illetve az utolsó csodája Jézusnak a földi szolgálata során, és ez tényleg egy akkora csoda volt, hogy több mint 3 napos halottat feltámaszt, ahogy a Biblia írja, aminek már szaga is van, ilyet feltámaszt, tehát ez tényleg egy hatalmas csodája volt Jézusnak, hogy ezzel is bebizonyítsa, hogy ő tényleg a messiás volt, és azért jött, hogy megváltsa a népét, és szerintem pont ezért nem ment oda Jézus, mert tudta, hogy ennek így kell lennie, és ugyanakkor sajnálta, mert az arckifejezésén ezt látjuk, ennek így kellett lennie. Ezután találkozik Máriával Jézus, és beszélgetnek, itt is elsütnek egy jó poént, hogy mondja Jézus Máriának, hogy van egy nagy gond. És akkor Mária meg is ilyet, hogy micsoda? És akkor mondja Jézus, hogy kifogytak a borból. És ugye itt még visszautalás a kánai megnyegzőre, tehát ez nagyon-nagyon jó. És aztán azzal is poénkodnak, hogy hát már ráférne a hajadra a hajmosás, ezt Mária mondja Jézusnak, úgyhogy láthatjuk, hogy utána megmossa Jézusnak a haját, és ott a beszélgetés szerintem egy nagyon meghitt volt, ugyanis Jézus elmondja Máriának, hogy nem érti, hogy a tanítványok miért nem értik meg, amit mond, és ez már neki egy idézőjeles szenvedés, hogy mondja, de nem értik, és ez neki teher. És akkor mondja Mária, itt van egy nagyon fontos rész, szerintem, hogy ők csak emberek, és akkor mondja Jézus, hogy also human, én is ember vagyok, amiről eszembe jut, és a Chosen is ezt az igét rakta ki. A Filippi 2. fejezetében, a 6.-7. verszak, amikor arról ír a Biblia, hogy Jézus nem tekintette zsákmánynak, hogy ő az atyával egyenlő, hanem magát megüresítvén emberi formát öltött magára. Tehát valóban Jézus csak úgy, mint 100%-ban Isten, 100%-ban ember is volt, ő képes volt lekorlátozni a képességeit, ezt láthatjuk csak, mikor Jákobbal birkózott és legyőzte őt Jákob, képes volt lekorlátozni a képességeit, attól függetlenül képes volt arra a dologra, ott lecsökkentette ezeket a képességeit. És Jézusnál is ezt láthatjuk, amikor itt járt a földön, hogy ő lekorlátozta magát. Még egy dolog, amit kiemelnék ebből a beszélgetésből, az az, mikor Mária mondja, mert Jézus kérdezi, ha jól emlékszem, hogy miért nem tért vissza Názáretbe, és ugye József ott van eltemetve, és akkor erre mondja Mária, hogy az élők között akarok lenni, nem a halottak között, ami azért érdekes, mert ugyan most élnek, de Lázár itt lesz majd halott, tehát úgymond halottak között is lesz majd, és amúgy várom ezt a jelenetet, mikor Lázár meghal és Jézus feltámaszt, és szerintem nagyon tényleg el tudom képzelni, hogy a tanítványok hogy ledöbbentek ezen, mert ez tényleg egy hatalmas csoda volt Jézus részéről. És akkor a végén Júdásnál láthatunk pénzt. És előtte elmegy Bobhoz, akivel láthattuk már őt talán a 2. év, vagy 8. részében, hogy üzletelnek. És ez a Bob nem jó hatással van rá, hiszen ő is a pénzre akar fókuszálni, és arra akarja ösztönözni Júdást, hogy tegyen el magának a pénzből. Ő rajta látszik is, hogy nem nagyon hiszi el, hogy ez a Jézus a messiás, de Júdás bizonygatja ezt nyilván, hogy ő hiszi, hogy ő a messiás, mert hogy mennyi csodát tett, de azért a Bob az olyan el is hiszi, de nem is. És hát nem jó hatással volt Júdásra a pénz miatt, tehát ezután láthatjuk is a beszélgetés után, hogy meghallgatta Bob tanácsát, és elvett a pénzből, és ott félre is tesz magának, ezzel végződik az epizód, ami valahol szomorú, mert amúgy olyan aranyos ez a színész, aki játsza Luke Dimian Júdást, hogy tök rossz, hogy most megláthatjuk a rossz oldalát is ennek a karakternek, és
szerintem amúgy Júdás egy tök normális tanítványa volt Jézusnak, de megkísértette úgymond a sátán, és ezért történt vele az, ami történt. És nekem van egy meglátásom erről, az, hogy ha belegondolunk, akkor Júdásnak a cselszövése, tehát az az epizód címe, hogy szolgálat és cselszövés, a szolgálatot megláthattuk abból, ahogy Jézus és a tanítványai megadják magukat a rómaiaknak, valamint abból is, ahogy Márta felszolgált nekik. És az a szolgálat, amit feléjük végez. De a cselszövést is, ami meg Júdáson keresztül mutatkozik be, ezért is ér véget, tehát ez a kontraszt van az epizódban, amit mondtam a videó elején is, hogy az elején kapnak, a végén meg elvesz Júdás az értékből, abból, amit kaptak, annak a pénzéből, az értékéből, és azt tulajdonképpen, hogy Júdás megtette ezt Jézus ellen, az Jézus csak előrébb vitte a terveiben, hiszen kellett egy ilyen tanítvány is, akin keresztül megtapasztaljuk azt, hogy milyen az, mikor valaki rossz hatással van ránk, vagy hat ránk a negatív kívánság, vagy a negatív cselekedeteknek. Hát a gonosz közbe akar tenni, és Júdás nem volt elég erős ahhoz, hogy ezt felismerje, hanem sokkal jobban a pénzre összpontosított, és neki az volt fontos. De nagyon sajnálom, hogy ez lesz majd a sorsa, ami lesz, és hogy ezt tette, de ő egy példa számunkra szerintem, hogy óvatosak legyünk, és ne hagyjuk, hogy bármi rossz befolyásoljon bennünket, hanem sziklaszilárdan álljunk ki a hitünk mellett. Szerintem egyébként ez az epizód egy tökéletes bemutatása volt annak, hogy milyen is az, mikor a földi dolgokkal foglalkozunk, és milyen az, mikor a Jézus tanítására összpontosítunk, és ez legjobban két karakteren belül mutatkozik be, természetesen Márta, és a másik pedig Júdás. Például Márta volt az, aki a körülmények javításával, képességeinek és kemény munkájával akarta szolgálni Jézust, ahogyan Júdást is frusztrálta a többi tanítvány gondolkodásmódja, és Márta is csalódott a nővérébe, hogy passzív volt. Ezért is volt az, hogy Jézus nem megdicsérte Mártát a kemény munkájáért, hanem az étel és az ital mulandóak, de az ő beszéde megmarad örökké. Nagyon ideillik az az ige, ami a Máté 6:19-20-ban szerepel, hogy ne gyűjtsetek magatoknak kincseket a földön, ahol a rozsda és a moly megemészti, és ahol a tolvajok kiássák és ellopják, hanem gyűjtsetek magatoknak kincseket a mennyben. Úgyhogy szerintem ez volt az egész epizódnak a lényege. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és elvileg a 6. rész az egy nagy dobás lesz. Mármint Dallas ezeket mondta, meg írta ki a posztjaiban, hogy ebben lesz minden, érzelmi hullámvölgy, de lesz olyan is, amin biztos majd meglepődünk, úgyhogy kíváncsian várom. Addig is legyen további szép napotok, sziasztok!